Köszöntöm Önöket, Kadarkai Endre vagyok, újra itt az Élni Jó. Elsőként jöjjön Litkai Gergely, karinti gyűrűs humorista, főszerkesztő, újság és forgatókönyvíró, a magyar stand-up comedy egyik megteremtője. Az elmúlt 20 évben a legtöbb helyen ott volt, ahol a humorral vagy a szórakoztatással komolyan foglalkoztak. Dolgozott showműsorok gegmennyeként a Rádió Kabaréban, a Comedy Centrálnál vagy a Schöder Klubban. A Duma Színház egyik alapítója. Azt mondta egyszer, hogy lehet, hogy jó élni, de ahhoz meg kell változtatni a jó élet definícióját. Mi a jó élet definíciója szerinted? Nagyon nehéz definíciót adni azért, de vannak eléggé egyértelmű pszichológusok által, meg úgy általában, hogyha ökológiailag nézzük, tehát hogyha abban a keretrendszerben, amit mi természetnek hívunk, akarunk élni, és ezt fenntartani, hogyha ezekben akarunk élni. Ezekhez vannak peremfeltételek. Tehát az egyik az, ami szerintem nagyon fontos, hogy próbáljunk egy kicsit a másikért élni. Tehát nem magunkért feltétlenül, hanem a másikért. És ez nagyon sok mindent hoz magával, amiről majd később biztos, hogy beszélni fogunk. A másik, ami szerintem nagyon fontos, hogy mértékletesen, hogy azért osszuk be az erőnket, osszuk be az erőforrásokat, amiket fogyasztunk. Valahogy próbáljuk meg az arany középúton járni ezt az életet. A másik, ami nagyon összefügg az első kérdéssel, az a szelídség, hogy legyünk szelídek, ahogy Jézus fogalmazott, vagy ahogy Arisztotelész fogalmazott, ez szerintem nagyon-nagyon meghatározza az emberi életét. Nagyon nehéz mindig szelídnek lenni, és nem is állítom, hogy mindig tudok szelíd lenni, de nagyon megkönnyíti azt, ahogy az életben közlekedünk, hogyha így viselkedünk általában a másikkal. És hogy még a jó életnek a definíciója szerintem mindenféleképpen az, hogy ezek ilyen érzelmi dolgok, vagy nem tudom, ilyen erkölcsi dolgok, amiket eddig felsoroltam, de szerintem, ha az ész felől, a ráció felől közelítünk, akkor meg a legfontosabb, hogy próbáljunk minél többet megérteni a világból, amiben élünk, mert annál jobban fogunk majd szeretni élni. Mert csodálatos, hogy ilyen ez a világ, ennyire összetett, ennyire sokrétű, ennyire változékony, és mégis ennyire állandó. És ha ezt megpróbáljuk magunkévá tenni, ebben otthonosan mozogni, akkor sokkal jobban fogjuk érezni magunkat. Na, menjünk végig ezen a négy dolgon. Ugye azt mondtad, hogy másokért. Nem valami önző filozófiát akarok itt megvalósítani, de elsősorban nem eredendően magunkért vagyunk felelősek, és a saját boldogságunkért kellene minél többet tenni? De, és pont ez az ellentmondás a kettőben, tehát hogyha másokért élünk, valójában magunkért élünk, és talán az egyik leghíresebb könyv ebben a témakörben, ugye az evolúcióval foglalkozik, és annak játékelmélet és matematikai alapokra való helyezésével, ugye az önző gén, ami pont arról szól, hogy nagyon önzőek a génjeink, vagy a genomunk, nagyon önzés, akár az egyes fajok is, de egy fajnak a fennmaradásánál nagyon sokszor fontos az önzetlenség. Tehát, hogy igazándiból így tudunk túlélni, és így tudjuk tovább örökíteni a génjeinket. És ez abszolút igaz egy embernél is, hiszen ha önzetlen vagy, azzal tulajdonképpen magadnak segítesz, mert sokszor pozitív visszajelzéseket mondasz kapsz. Mondasz egy példát? Tök mindegy, hogyha valakit átsegítesz az úton, mint ez a klasszikus önzetlenségi példa szokott lenni, akkor utána sokkal jobban érzed magad. Amikor átkísérsz valakit, neki is segítesz, ez neki is jól esik, neked meg jól esik, hogy valakinek jól esett, és ő ebben a viszonyban neked valamilyen pozitív visszajelzést vagy energiát adott, hogyha így közelítjük. Ez gyakorolható, fejleszthető, vagy egész egyszerűen vannak olyan emberek, akik erre elég korán rájönnek? Szerintem minden fejleszthető egyébként, és ez pont egy olyan érzés, vagy egy olyan működése az embernek, ami nagyon sok pozitív visszacsatolást hoz. Tehát nem egy olyan
erény, mint a mértékletesség, aminek a gyakorlása szerintem nem az emberi természetnek feltétlenül a lényege. Az önzetlenség sokkal inkább ez. Tehát az, hogy ne ígyunk, ne dohányozunk, vagy annyit ígyunk, amennyi még így elviselhető, meg amennyi nem árt a szervezetünknek, amennyi nem árt a környezetünknek, az jóval nehezebb, mint valakit átkísérni az úton. Te gyakorlod nap, mint nap? Nem ezt az átkísérést úgy általában véve? Igen, tehát törekszem rá pont ilyen önző okokból, hogy én eléggé könnyen el tudok szomorodni. Mind? Hát általában, hogy mennek a dolgok. De a világban lévő dolgok keserítenek el, vagy szomorítanak el, vagy a magánéletet? Én nagyon vegyes. Tehát én nagyon hamar el tudok keseredni ezeken, hogy valami nem úgy sikerül, ahogy elképzeltem. A világon is mennyi alternatíva van, amit ha választanánk, milyen tök jól menne ez a kis bolygó. Ezt tudtára is adod a környezetednek? Tehát, hogy most te úgy keseregsz? Nem. Tehát ez viszonylag ritkán szoktam ezt, tehát a nemet módosítva viszonylag ritkán szoktam ezt a tudomásukra hozni. Ennek praktikus okai vannak, vagy egész egyszerűen te egy ilyen szemérmes ember vagy? Nem a szemérmesség, hanem arra jöttem rá, és ezért mondom, hogy lehet változtatni, mert ha az ember jó dolgokat csinál, akkor ezek az érzések nagyon hamar eltűnnek. Tehát... Ki tudja lúgozni magából a csalódottságát, a szomorúságát? Igen. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy jóval működőképesebbé tud így válni az ember a hétköznapokban. Tehát úgy érzed, hogy csináltál valamit, és ez a tevékenység, ez a gyakorlati hozzáállás ezekhez a dolgokhoz, ez nagyon sokat segít abban, hogy mondok egy példát, úgy érzem, hogy én nem foglalkozom eleget a egyik gyerekemmel a sok közül. És erre lehet az is egy megoldás, amit sokszor éreztem, hogy akkor ott ülök szomorúan, hogy jaj, most nem foglalkozom vele, holott a cselekvő hozzáállása, az, na hát akkor mit csinálja, kitalálok valamit, megpróbálom megvalósítani, ami neki is jó. És ettől egyrészt foglalkozom a gyerekkel, másrészt nekem is sokkal jobb lesz ettől, mert azt érzem, hogy nem egy tehetetlenségben vagyok, nem ez a fajta passzív szomorúság van rajtam, hanem na, akkor csináltam valamit. Ez úgy szoktam hívni most már a családban, hogy ilyen projektmenedzser apu, hogy ha ezeket így férfiként, projektként kezelem, tehát, hogy na, akkor ezt meg kell oldani, ezt meg kell csinálni, akkor sokszor sokkal könnyebb ezekkel megküzdeni, mint hogy egy óriási problémának gondolnám, vagy egy leküzdhetetlen akadálynak. A második szó, amit említettél, hogy fogalom, vagy elv, az a mértékletesség. Miért nem lehet az ember időnként féktelen és zabolátlan? Mi a kár? Én szerintem a mértékletességgel nem is az a baj, hogy időnként zabolátlanok vagyunk, bár ez az időnkénti zabolátlanság, az is nagyon nagy károkat tud okozni. Magunknak vagy a környezetünknek? Szerintem mind a kettőnknek. Tehát most részegen valakit lelökni a buszról, mint egy ilyen fiatalos zabolátlanság, csak hogy mondjuk egy példát, hogy ez azért másoknak komoly kárt, vagy rossz érzést tud okozni, annak ellenére, hogy én életem legnagyobb estéjeként éltem meg ezt a dolgot. Másrésztről a mértékletesség azért is fontos, mert ha az ember mértéktelen, úgy vagyunk valahogy bedrótozva, hogy ez a mértéktelenség ahhoz, hogy ugyanazt az eredményt érje el, egyre mértéktelenebbnek kell lennünk. Tehát tök mint, hogy ez alkohol, pénz, hatalom, tehát nem úgy működik, hogy hétfőn én nagyon sok hatalmat szerettem volna, és akkor kedden nekem elég ugyanannyi hatalom, amennyi hétfőn volt, hanem én kedden már sokkal több hatalmat akarok, mert az éri el nálam azt a fajta lelki kielégülést, vagy hatást, amit korábban még kevesebb hatalommal is el tudtam érni. De ugyanez igaz szerintem az alkoholra, vagy bármi ilyesmire, hogy ez egy kicsit lavinaszerű dolog, hogyha az ember nem tudja eltalálni azt, hogy hol van az a határ, amit nem szabad átlépni. A harmadik szó, amit említettél, fogalom, az a szelídség.
A szelídség alatt te pontosan mit értesz, és mi a legnagyobb pozitívuma egy emberi élet során? A szelídség szerintem az, ahogy a másikkal bánunk, hogy bánj úgy magaddal, vagy bánj úgy a másikkal, hogy magaddal bánnál, vagy mindenféle filozófiában megvannak a maga frappáns egymondatai. De szerintem azért fontos, mert az életben nagyon kevés olyan lényeges konfliktus van, ami megéri azt, hogy emberileg a másikat mondjuk megalázzuk, vagy kellemetlen helyzetbe hozzuk, olyan diszkomfort érzést okozunk neki, ami nem arányos egyáltalán a helyzettel. És még akkor is, amikor egy ilyen konfliktus helyzet van, akkor is a szelídséggel szerintem nyitva hagyjuk annak a lehetőségét, hogy valamiféle kompromisszum szülessék. De azt ugye jól gondolom, hogy nálad ez nem egy tanult skill, a szelídség. Egész egyszerűen te valamilyen módon így vagy programozva. Tehát neked azért az alapszemélyiséged is szelíd. Alapszemélyiségem szelíd, de én is ilyen könnyen fel tudom kapni a vizet dolgokon, tehát amik nekem nagyon fontos dolgok, én ilyen, főleg ilyen művészeti kérdésekben lehet kihozni a sodromból. Milyen az, amikor téged kihoznak a sodromból? Hát akkor fölállok és járkálok bőszen. Azt mondta egy kollégád, hogy szerinte téged egyszer látott igazán dühösnek, szerinte a pulzus számod nem emelkedett meg, és annyit mondtál, most nagyon mérges vagyok. És ezt higgadtan tetted. Tehát, hogy nálad ez a teteje. Igen, mert próbálom, hogy nem érzelmileg, hanem valamennyire racionálisan átadni azt a felháborodást, ami él bennem. De nyilván azért vannak olyan helyzetek, és ez tök jó, hogy valaki így élt meg engem. Én azért azt érzem, hogy nagyon sokszor fel tudom magam húzni dolgokon, de most már tudom, hogy kell egy ilyen 8 órás ablak nekem. Az nem kevés, azért azt tegyük hozzá. Igen, igen. Amiután úgy tudok hozzányúlni az adott témához, hogy tényleg racionálisan, és a másikat nem feltétlenül a megbántás szándékával felkeresve, akár írásban, akár telefonon. Szeretsz e-maileket írni, úgy tudom, ugye? Most már nagyon letettem róla. Letettem róla. De a konfliktus kezelésnek az egyik hatékony eszköze volt az e-mail írás. Hát szerintem ez vegyes, tehát van, amikor az ember hatékonyan tudja ezt kezelni, amikor inkább én azt mondom, hogy a problémák kezelésének hatékony módja lehet az e-mailezgetés. A konfliktusoknál szerintem muszáj a másik szemébe nézni, mert a klaviatúra azért eltávolítja az embert a saját gondolataitól, és amit az ember leír, ahhoz sokkal jobban ragaszkodik is. Tehát, hogy én ezt leírtam, ez így fog maradni. Tehát olyan, mint egy kormányrendelet, ugye, hogy ez így le lett írva, ez örökre így lesz, ha tetszik, ha nem. Míg ha szemben ülünk a másikkal, és a szemébe nézünk, akkor azért látjuk, hogy ő is egy olyan gonosz ember, nem biztos, hogy a vesztemet akarja, vagy rosszat, hanem neki is van valamiféle érdeke, vagy gondolata, amit képviselni szeretné, és sokkal egyszerűbb megegyezni, mint személyeskedő e-maileket írogatni a másiknak, vagy a saját koncepciónkat ráerőltetni egy általunk jobban sikerültnek vélt fogalmazás keretében. Magánéletben is tudsz ilyen tudatosan, szeliden és saját magadat kívülről látva működni? Az ember, én azért szeretem megmutatni, hogy milyen vagyok magánéletem, mert ott is viszonylag fát lehet vágni a hátamon, de hogyha valami kiborít, akkor kiborulok. Kiabálsz? Hát, kiabálok, dobálok is dolgokat. De mit tudsz te dobálni? Egyszer eldobáltam egy bögrét, eldobtam például egy bögrét. De nem a másik felé. Nem. Ez azért nagyon durva lenne. Nem, hanem annyira nem tudtam már szavakba önteni, hogy mennyire ideges vagyok, hogy eldobtam a bögrét, és azóta nem is dobálok semmit. Szerintem ez így már nem is igaz, hogy dobálok, mert szerintem akkor életemben egyszer dobtam el egy bögrét, és rögtön eltalált a borhűtőt, és rögtön ketté repett az üveg, és valami 60 000 forintos kárt sikerült okoznom egy bögre eldobásával, plusz a bögre. Ugye említettem, hogy te az a típus vagy, tudomásom szerint, aki szeret tervezni, Excel táblákat vezetni. Nagyon. Te ezt nagyon szereted. Szerinted az életet lehet tervezni? Nem.
Ugye, én egyértelműen azt tudom mondani, hogy nem. Én, amik ilyen nagy változások voltak az életemben, azokat soha nem terveztem, hanem adódott egy lehetőség. És mivel volt egy elképzelésem arról, hogy hogy szeretnék élni, ezért meg tudtam hozni a megfelelő döntést. Erről már szerintem pont beszélgettem nem olyan régen, hogy van ez a hard choices, ez a nehéz választások, vagy nehéz döntése, és ugye egy döntés nem attól nehéz, hogy az ember felmérje, hogy az A jobb, vagy a B jobb, hanem attól nehéz egy döntés, hogy az A ugyanolyan jó, mint B. És az alapján kell döntést hoznod, hogy téged ez hogy fog a későbbiekben definiálni, vagy meghatározni. Tehát, hogy mondok egy példát, hogy vegyek egy, most nem akarok ilyen autós példát mondani, mondjuk, hogy saját életemből, hogy maradhattam volna ügyvéd, vagy elmehettem dolgozni Friderikus Sándornak valami tévés projektjével. Tegyük hozzá úgy, hogy te a gimi óta jogász szerettél volna lenni. Neked ez egy ilyen kijelölt út volt. Helyen is dolgoztam. Jó helyen dolgoztam minden, és Fridi megkeresett, hogy ő akar csinálni egy egészségtévét, ami hát aztán nyilván nem lett belőle semmi, de azt mondta, hogy hát ez sokkal izgalmasabb egy ilyen projekttel foglalkozni, mint a jogászkodásból nagyon sok mindent láttam, és oda még visszamehetek, de ez engem sokkal jobban érdekel. És ennek köszönhetem utána, hogy lett a Comedy Central, lett egy csomó minden, ami, ez egy nehéz döntés volt, mert sőt, még azt sem mondhatom, hogy feltétlenül jól összevethető volt a két opció, hiszen volt egy logikus opció, meg volt egy érzelmi opció. A logikus volt a jogászi. Hát persze, hát ott már ott fölajánlották, hogy partner legyek egy ügyvédi irodába, az egy szép kis középosztálybeli karrier lehetett volna. És mégis emocionálisan döntöttél. Hát azt a döntést hoztam, amit éreztem, hogy lehet, hogy ez közelebb áll ahhoz az élethez, amit én élni akarok majd később. És szerintem ezért nem tervezhető az élet, mert ki tudja, hogy lesz benne ilyen lehetőség. Az ember azt tudja csinálni, hogy vannak álmai, vagy van valamiféle ideális képe arról, hogy milyen akar majd lenni 5 év múlva, vagy holnap. És hogyha van egy ilyen lehetőség, akkor azt megragadja. Nyilván vannak olyanok, vagy biztos vannak olyanok, akik mindent megterveztek, tudják, hogy ehhez a lépéshez ezt kell csinálnom, akkor el kell mennem a Harvardra, akkor ott orvos leszek, akkor elmegyek a nem tudom hova, és 18 év múlva én szívsebész leszek New York legjobb kórházában. Tehát ilyen karrierút is létezik. Én nem ezt a karrierutat követtem. Mint látod, nem is vagyok szívsebész New Yorkban a legjobb kórházban. Igen, de azért én mindig oda lyukadok ki folyamatosan, és örülök, hogy ezt te is aláhúztad most, hogy végső soron azért a választásaink alakítják a mi életünket. Nem a véletlen, nem a jó szerencse, hanem a saját döntéseink. Annak vetületeivel, jó időben meghozott, tehát a tempírozottságával, de ezt mi alakítjuk? Igen. Jól és rosszul. Igen, és szerintem egy rossz döntésből is lesznek nagyon sokszor jó dolgok, hogyha valamilyen jó célt szolgálnak. Tehát, hogyha az ember, én elmentem a Comedy Centraltól a Tália Színházba művészeti vezetőnek, amit nem mondanám, hogy így utólag egy jó döntés volt, mégis annyi mindent köszönhetek neki, annyi jó dolgot ennek a nem feltétlenül életem legjobb döntésének, amit, hogyha ezt nem hozom meg, azt sose tudtam volna megvalósítani. És azért hoztam ezt a döntést, mert én hát egész gyerekkoromban színjátékra jártam, egész gyerekkoromban a színház volt a mindenem, és még most is, és ennek köszönhetően egy csomó színházi produkcióba kerültem be, segíthettem a létrejöttében, működhettünk együtt a Jurányival, ami annyi pozitívum, ami igazán ahhoz képest a negatívumok eltörpültek. Meg ez szemlélet kérdése. Tehát, hogy olyan szemüvegen keresztül látod, hogy bagatelizálja az ember, legalábbis szerintem ez az optimális, bagatelizálja egy picit a rosszat, nem azt nagyítja fel, hanem megkeresi a kétségkívül jelenlévő tanulságait és a hasznosulásait, mert hogy vannak. Ugye egyszer azt mondtad, nem attól kudarc valakinek az élete, hogy valóban kudarc az élete, hiszen ilyen nincs. Jó dolgok mindenkivel történnek, mondtad te. Hanem attól, hogy ő úgy érzi, kudarc az élete.
Tehát ez a szemléletkérdésnek, a felfogásnak a nyitja, nem? Biztos. Én szerintem az általában igaz, hogy és ez nem is feltétlenül szemléletmód, ezt nem is tudom, minek lehet nevezni, hogy valaki úgy érzi, hogy kudarc az élete, mert azt is, hogy valakinek milyen az életszemlélete, azt is nagyon sok minden alakítja. Tehát, hogy ez szerintem sokszor nem csak egy döntés, tehát egy szerencse is, tehát és itt bejön egy másik faktor. Az ember hogy lett kondicionálva, ki segített neki, hogyha elakadt, mit kapott vissza a szüleitől, tehát azt szokták, volt egy nagyon hosszú kutatás, egy olyan, mint 50 éves, vagy 60 éves, vagy még több az Egyesült Királyságban, ahol gyerekeket követtek végig. Közegészségügyi szempontból, meg hogy egyáltalán hogyan alakul az életük, és az egyik legfontosabb tényező ezekből a mély interjúkból, meg nyomonkövetéses vizsgálatokból az lett, hogy a szülőknek a gyerek jövőjébe vetett hite, az volt az egyik leginkább meghatározó. A másik meg azt hiszem az, hogy olvastak-e neki este lefekvés előtt. Magyarul, hogy bízott-e benne a szülő? Igen, igen. Tehát, hogy ez annyira meghatározza az ember hozzáállását a későbbiekben a dolgokhoz. Tehát lehet, hogy kettes kapsz matekból, az nem azt érzed, hogy azért kaptál kettes, mert hülye vagy, hanem mert most ez rosszul sikerült. Viszont, hogyha elhiszed, hogy hülye vagy, amit szintén nagyon sok ilyen viselkedés pszichológiai, meg viselkedés közgazdaságtani kísérlet igazol, akkor te így fogsz ezután teljesíteni. És én ezt látom, hogy én a szüleimnek nagyon hálás lehetek, mert ők mindig hittek abban, hogy amit én csinálok, az biztos egy jó döntés, én biztos megfontoltam azt, hogy felhagyva a jogi pályával ilyen csélcsap tévés leszek. Tehát hittek és bíztak benne. Igen, igen. Tehát, hogy ezt próbálom én is a gyerekeim felé közvetíteni, hogy hinni kell abban, amit csinálnak. Lehet, hogy most éppen rosszul alakul, a dolgok, de én hiszek benned, hogy te tudod ezt jobban is, vagy... Hány évesek a gyerekeid? Hát most összesen van 3, és van egy, aki 17 lesz, egy, aki 16 lesz, és van egy 18 hónapos. Úgyhogy neki hát még nem kell. Még igen, igen, kispapa igen. Is vagy akkor egyszer. Igen, igen, igen. Ugyanakkor a 16 és a 17 éves esetén azért már nagyon akut a történet, mert mi van akkor, ha te tökéletesen tisztában vagy vele a rutinoddal, hogy ez egy balfogás, amiben ő most belekezd. Ez nagyon-nagyon nagy bajokkal fog járni. Akkor mit csinálsz? Mégis azt mondod neki, hogy hajrá? Nem, a hülyeségeket azért meg kell állítani, de nem olyan hülyeségekre gondolok, hogy valaki filozófia szakos tanár akar lenni, történelem szakos tanár, mert ez szerintem egy jó döntés. Persze, hanem hogy tévútnak látod az ő életében. Hát, hogyha valami, én nem dolgokat látom, tehát ez olyan kicsit, mint nem akarok mindig politizálni, de mint a kormány politikája sok mindenben, hogy maga az elképzelés tök jó, tehát én abszolút csak rosszul van kivitelezve. Tehát én sokszor inkább arra hívom fel a figyelmet, hogy ez egy jó ötlet, ezt csináljuk, csak ne így, mert ez így nagyon-nagyon rosszul működik. Hallgatnak rád? Hát valamikor hallgatnak rám, valamikor később mondják, hogy hát igen. Vagy nem is mondják, de látom rajtuk. Szerintem ez a legjobb, mert akkor nem kell így bevallani senkinek semmit. Meg mintha így olvasgatva a veled készült interjúkat, te mersz hibázni. Tehát nem félsz a kudarctól. Attól nem. Ugye, hogy ez nem, jellemző. Nem, hát... Te nem kell tőle félnünk? Hát az az érdekes egyébként, hogy nem félek előre a kudarctól, izgulni szoktam, hogy ha hozok egy döntést, akkor az lehet, hogy rossz következményei vannak. Inkább, amikor valami nagyon rosszul sül el, utána kell nekem egy fél nap, hogy feldolgozzam. Tehát nekem van egy 8-12 órás ablakaim, amikor feldolgozom ezeket a problémákat, és hát az rossz megélni utólag valamit, amikor az ember rosszul mért fel valamit, vagy rossz döntést hozott, de előre nem félek, és a kudarcok ellenére sem félek attól. És szerintem megint oda megy vissza, hogy bíztak bennem a szüleim, és mindenkinek, akinek gyereke van, ezt tudom csak mondani, hogy bízzon a saját gyerekében, mert meg fogja alapozni, tehát ez egy nagyon önbeteljesítő jóslat. Ezzel egyszer mind azt is mondod, hogy tulajdonképpen azok vagyunk, aminek látnak minket.
inkább azzá tudunk válni, tehát a saját eszközeinkkel, aminek látnak minket. Tehát, hogy azért az nem biztos, hogy úgy van, hogy, és nem is mindegy, hogy ki lát úgy minket, most nem mindegy, hogy a kommentelő, vagy persze, kritikus, vagy a szomszéd. A mikrokörnyezet? Én szerintem a szülő-gyerek viszony ebből meghatározó. Tehát ez egy nagyon lényeges, és nyilván fontos, hogy hogy lát a tesód, vagy hogy lát a nem tudom kicsodád, a barátaid, de azért egy alapvető kérdés ez a szülői meghatározottság. Ugye a tervezhetőségről, Excel táblákról beszélgettünk. Igen. Mondjak jó függvényeket. Meg lehet tervezni egy poént, a stand-upot, ezt a műfajt, vagy egy nagyon jó franchise fel lehet építeni. Ilyen értemben szerinted a boldogságot is fel lehet építeni? Annak is van definíciója? Annak is vannak exakt összetevői és komponensei? A boldogság azért egy szorzat, hogyha így nézzük. Tehát az embernek van egyfajta beállítottsága, tehát ez pszichológusoknál is azért, hogyha az ember olvasgatja, engem érdekelte ez, pont a Harari-nak az egyik könyve ér véget, hogy még nem írta meg senki a boldogság történetét, és ez milyen érdekes lenne, hogy az emberi boldogság az hogy alakult így az ókortól napjainkig. És én szerintem a boldogságnál, és nem szerintem, hanem pszichológiailag is, hogy azért vannak, akik pozitívan jobban érzik magukat az életben, függetlenül attól, hogy milyen kihívások kerülnek az útjukba, és vannak, akik meg rosszabbul érzik magukat attól függetlenül, és általában ez a boldogság érzetünk, ez eléggé konstans. Tehát erre van a kísérő, ugye, aki lottónyertes, vagy akinek levágják a lábát, hogy előbb-utóbb ez valamennyire kiegyenlítődik, ez az érzés, mint 30-60-90 napon belül. Ez a része, ez szerencse és öröklés, stb. A másik, hogy hogyan legyünk boldogok, ez pedig eléggé egyszerű, tehát sokkal könnyebben elérhető lenne, és az egész világ számára jobb lenne, hogyha ezt az utat követnénk, hogy a korábban említett erények szerint élnénk. Tehát ez sokkal inkább boldoggá tenne minket. Tehát a mértékletességgel az ember sokkal tartósabban és sokkal jobban tudja érezni magát, mint a, nem tudom, hogy fogalmaztál, volt ez a fura szó, csak már idős vagyok és elfelejtem. Melyik gondolat kapcsán? Hát a mértéktelenség, a zabolátlanság. Tehát, hogyha az ember zabolátlankodik, akkor ez egy nagyon-nagyon hullámzó boldogság élmény, ami egy lefelé tartó spirál egy idő után. Tehát egyre mélyebb kutakba zuhan az ember, ahonnan egyre nagyobb magasságokra vágyik. Viszont ugye egyfelől van a te esetedben a tervezettség, másfelől mondtad, hogy azért fatalista is vagy. Az például, hogy te ennyi idős korodra miképp és hogyan szeretnél boldog lenni, azt úgy nagyjából egészében sejtetted korábban? Tehát, hogy ennek mik a komponensei? Szerintem változik is ez. Tehát nagyon nehéz elképzelni 18 évesen, hogy az ember milyen akar lenni 40 évesen. 18 évesen azt képzeli, hogy 40 évesen egy idősebb 18 éves lesz. Más ideálokkal, más preferenciákkal. Tehát, hogy ez szerintem azért, ahogy öregszik az ember, és az, hogy 40 éves, hogy lassan 50 éves leszek. Tehát már így 40 végén is nehezen képzelem, hogy milyen 50 éves leszek majd. De nehéz szerintem így elképzelni. Nem is emlékszem, hogy képzeltem el magam 40 évesnek, de amiben most élek, az úgy nagyjából olyan, mint amilyennek gondolom, hogy elképzeltem. Igen? Ahhoz igen. Így közelít? Hát közelít. És ez minek köszönhető? Hát ez szerencsének szerintem. Ez szerencse? Szerencse, onnan indultunk, hogy döntések. Gondviselés, ahogy tetszik ezt. A szüleimnek köszönhetem ezt, hogy így ennyire bíztak bennem, és ennyi nehézségem, meg mindenféle kurflin kitérőn keresztül ott tarthatok, ahol tartok. Az, hogy a feleségem, mert ennyire jól
kijövünk. Vagy, hogyha úgy nézzük, egy válásnak, ugye, hogy elváltam, és utána most tudtam új életet kezdeni, hogy a régit se kellett teljesen úgy eldobni, hogy egy ilyen mindent felégetünk válás. No, de látod, ez már megint döntés kérdése, és választás kérdése. Persze. Hogy egy élethelyzetet az ember megszüntet, részlegesen legalábbis, és igen, azt mondja, hogy nyitok egy új lapot. De igen, mindegy, hogy kivel. Igen, és ez szerintem egy nagyon jó, tehát nagyon jó döntés volt. És én nem a házasság intézményében csalódtam, ezért újra meg is házasodtam, hanem valahogy ez nem működött, és ez tök jó, hogy le tudtuk vonni ezt a következtetést, hogy nem működött, és mindenkinek javaslom egyébként, nem a válást, csak azt, hogy egy élethelyzetet, én nem hittem belőle, hogy ezt lehet ezt az élethelyzetet jobban csinálni. Tehát az ember azzal, amit mondtam, ugye, hogy konfliktus kerülő, meg fát lehet vágni a hátán, nagyon könnyen benne marad egy helyzetben. És ha változtatsz ezen, akkor egészen más érzelmeket, más hétköznapokat tudsz megtapasztalni. Igen, de azért ez egy nagyon súlyos döntés, és gondolom azért ez nem úgy történt, hogy föl kell az ember egy álmos kedreggel, és azt mondja, hogy na, én ennek véget vetek. Azért ez nagyon sok gyötrődés, tipródás, bátortalanság, elindulás, megakadásnak az eredménye. Még végre valaki vesz egy nagy levegőt, és azt mondja, hogy merek nyitni egy egészen új lapot. Igen, igen, ez így van. Tehát ez nem egy könnyű dolog, de én nagyon örülök, hogy már így ezt az időszakot nem veszük el egymás életéből. És nyilván minden válásnál szerintem az a legnehezebb, akinek gyereke van, tehát a gyerek, hogy mi lesz akkor, mi lesz a gyereke. Tehát én nekem ez volt a legfontosabb felvetésem végig, hogy én a lányomat ovitól kezdve, gimiig, mindenre én vittem iskolába, nagyjából a Comedy Centrától is azért jöttem el, hogy többet legyek vele, ne csak röpködjek ide, oda a világba. És azért ez egy nehéz pillanat volt, hogy ezt meg lehet-e jól oldani. És az a csodálatos ebben, hogyha a gyerekedben bízol ennyire, tehát addig is, tehát ahogy utána a szüleim neveltek, úgy próbáltam én is őt, tehát hogy ő nagyon felnőtten, és nyilván senki nem úszik meg egy válás lelkisérülések nélkül, de hogy sokkal jobban kezelte, mint én vártam volna. Ez mi múlik? Hogy felnőttként kezeljük? Hogy bízunk benne? Hogy bízunk benne, hogy szeretjük, tehát nem próbáljuk felhasználni a másik ellen, tehát nem egy ilyen kártya pakliban gondoljuk, hogy ő a Jolly Joker egy ilyen dologban, és a másik meg, hogy szerintem muszáj egy olyan szintű kapcsolatot megtartani, tehát hogy a közös szülői felelősség az megmaradjon. És ez nagyon nehéz egyébként, mert az ember után ott van egy új párkapcsolatban, és nem örülnek neki, hogyha van egy ilyen fajta közös platform, ugye, amin az ember mozog, de szerintem ez megkerülhetetlen. Tehát egyébként akkora károkat okoz a saját gyerekének, aminek hát nagyon nehéz utána jóvá tenni. De tisztában vagyok vele, hogy ebben is szerintem nyilván a döntés is, meg a szerencse is, meg az, hogy nem durvultak el a dolgok, mert azt is láttam egy csomó olyan válást, ahol ez eldurul, és utána ez egy fenntarthatatlan állapot, és nincs, nem is akarnak egymással kommunikálni a fele. Ugye jól gondolom, hogy te most nagyon jól vagy. Kicsit álmos vagyok, ugye, mert a legújabb gyerek nagyon, hát fel kell még éjszaka, és ezért én nagyon szeretek aludni, ez egy ilyen, egy igazi hétalvó vagyok, és ez így csökkenti ennek a lehetőségét, de hát annyi mindennel kompenzálja ezt, hogy tényleg, mint a, hogy egy nagyon rossz alkohol például, hogy ott az unikum íze, de hát a hatás. Csak azért is kérdeztem ezt meg, mert ritkán szoktam utolsó kérdést eldönteni, de az esetedben már a legutóbbi találkozásunknál is megfigyeltem, hogy fülig ér a szád, de akkor itt ezzel az utolsó témával meg is adtad a választ, hogy mitől van neked olyan jó kedved, és miért érzed olyan jól magad a bőrödbe, mint ami mondjuk korábban ennyire érvényesen vagy látnivalóan nem szúrt szemet egy magamfajta embernek. Hát szerintem ez a legfontosabb, ez a
ez a család, hogy ezt ez a humoristáknál egy különösen nehéz kérdés szerintem, hogy megtalálni az egyensúlyt a család és a móka között. De most azt érzem, hogy ez a család és a humor között most valamennyire meg tudott születni. Tehát egy ilyen optimális balansz, hogy vagyok is velük, de hát amit a legjobban imádok csinálni az excelezésen kívül, a mókázás, arra is jut idő, és ez szerintem, hogy ilyen nagyon keretes legyen, ez a mértékletességnek köszönhető. Nem féltelek, tárgyalok, aki ennyire mértékletes, az biztosan be fogja sokáig tartani mindezt. Nagyon szépen köszönöm, örülök, hogy láthattunk, hallhattunk. Én is köszönöm. Litkai Gergely után jöjjön egy tündérmesének is beillő történet. Virc Ágnes férjével saját vagyonukból alapítványt hozott létre, állami gondozott gyerekeken igyekeznek segíteni. A Világszép Alapítvány évente 100 millió forint körüli összeget költ olyan gyermekekre, akikről elfeledkezett a társadalom, és akikben talán csak Ágnesék bíznak. De ők bíznak, feltétlenül és kiapadhatatlanul. Ő egy igazi szeretett bomba, akit nem lehet megállítani. Van egy kedvenc karinti idézeted, nevezetesen, hogy tanúskodom a napról, hogy ragyog. Ez mit jelent pontosan? Ezt mikor szoktad használni? Egyre többször vettem észre, hogy a karinti előszót előveszem, és legtöbbször ezt az optimizmusomat, nem tudtam más, hogy mint ebben az esetben karinti segítségével, hogy ebben van egy ilyen felkiáltás, jókedv, hogy és tanúskodom a napról, hogy ragyog. És mindig ragyog? A nap az mindig ragyog, de nem mindig látjuk. Tehát, hogy szerintem ez a... És emlékeztetni kell magunkat arra, hogy akkor is ragyog, amikor nem látjuk? Szerintem igen, de ez nekem az az érdekes, hogy én azt érzem, hogy ez nálam nem tudatos dolog, hanem azt hiszem, én úgy képzelem el, hogy engem gyerekként valami, mint Obelixet beleejtettek valami optimista italba, vagy nem tudom, és ez így, mint a Kejfej Jancsi, és én tanúskodom a napról, hogy ragyog, tehát ezt nekem dobták. De ezt ők kocsvasztották, ezt amiben beleejtettek téged, a szüleid? Nem. Ők főzték ki? Szerintem én nem hiszek ezekben, hogy én sokkal több vagyok, mint a gének és a szüleim ettől. Csodálatosat kaptam, de ez, én ezt tágasabban látom, hogy... Nem a genetika határoz meg? A környezet? Én még nem vagyok annyira bölcs, hogy én erre pontos választ adjak, én csak érzéseket tudok, amit nagyon keresgélek régóta, és mindig új utakon. Most ott tartok, hogy én valami olyasmiben hiszek, hogy a lélek. Tehát, hogy van valamilyen összeállt, nem tudom, hogy honnan, nem tudok, nem vagyok erre elég bölcs, de azt tudom, hogy én ezzel a csomaggal, ezzel a teljességgel, ezzel a lélekkel, és ezek az álmokkal jöttem a világra, amit forrong és létezik a szívemben. És forrong? Forrong, nálam sok minden forrong, igen. Azt mondtad korábban, hogy te tudod, hogy néhány embernek sok vagy. Tehát, hogy tűnhet úgy, hogy sok vagy. Ez mit jelent, ez a sokság? Amikor az az érzésem, hogyha... Tehát, hogy alig fér be bizonyos kályhába az a sok tűz, ami lobog bennem. És az az érzésem, hogy így megijeszteném az embereket, ha én ezt tényleg kiengedem. De még vissza is fogod magad? Igen. Tényleg? Igen. Attól való félterben, hogy elijeszted őket? Igen, van olyan, hogy azt érzem, ha én ezt aztán tényleg ezt a vulkánt, ami az emberben, vagy az emberben, bennem konkrétan, mi ott van, én gyerekként csak úgy tudtam átmenni a kis 60 négyzetméteren, amin laktunk, hogy én mindig cigánykerekeztem oda-vissza meg. Tehát, hogy ezt le kell vezetni, ezt a sok energiát, lelkesedés, tűz és érzelem. Tehát tudok én csendben lenni, de például, mint most, ha beszélgetünk, és témákról, az felizgat, és ez izgatottá tesz, és akkor az elememben vagyok, ezért most égek. És ennek mennyire örülünk? Hát nem, majd meglátjuk. Én biztos vagyok benne, hogy mindannyian így leszünk ezzel. Te mindig elmondod, hogy nagy-nagy szeretetben nőttél fel. Az mit jelent a te esetedben? Hogy kell nagy-nagy szeretetet létrehozni otthon, hogy azt a gyerek is érezze?
Hát nekem ez konkrétan azt jelenti, hogy a szüleim olyan szerelmesek voltak egymásba, és ezt mi hárman megéltük, és ebben éltünk, hogy ők szerették egymást nagyon, és nem cukormázról mesélek, hanem valóságról láttunk nagyon jó veszekedéseket, és az is olyan jó, amikor látni, hogy a szülők úgy tudnak veszekedni, hogy tudod, mint a mesében, hogy a vége jó lesz. És mindig tudtátok, hogy jó lesz. Igen. De miből? Na, ez a bizalom, mert azt érzi a gyerek abból, hogy hát a mintákat ismeri, tehát azt nagyon gyorsan leveszi a mintázatokat, és egy klasszikus helyzet az az, hogy édesapám végtelen humorral és kedvességgel lekezeli aztán, hogyha anyukám volt inkább mint hasonlóan én a tüzes. Én ebben UFO vagyok, tudom, és ez nem normális, hogy az ember az én esetemben 18 évesen megismerkedem az életem szerelmével, és most 29 éve együtt vagyunk. Tehát mondom a gyerekekkel, akikkel együtt dolgozok, mentoráltjaimmal, hogy szerelmi bánatok, hogy gyerekek, én szívesen meghallgatlak, de nem vagyok szakértő. Te nem tudod, mi az a szerelmi nem bánat. Nem tudom, mi a szerelmi bánat. Úgyhogy én ilyen teljesen, tehát hogy ez tudom, hogy nem normális, a saját gyerekünknek is azt tanítjuk, hogy nem ez a normális. Mert hogy ti, most ugortunk egy nagyot az időben, ti kimentetek Németországba, ott éltetek kint 11-től 19 éves korodig. Így van. Visszajöttetek, és itt Pesten találkoztál életed szerelmével, aki egy jóvágású, nagyon jó családból származó, dúsgazdag és művelt német polgári gyáros. Fiatal, gyárosnak a... sarja. Hogy találkoztatok? A nővéremen keresztül, mert a nővérem egy elit német privát egyetemre járt, teljes ösztöndíjjal, tehát mi egy szegény család voltunk, ez szóba nem jött, de ő az esze és a tudása miatt került be arra a német egyetemre, ahol az én férjem meg, mint ennek a nagy családnak a sarja ott tanult. Érettségire készültem, még nem voltam pár nappal a 18. szülinapom előtt, ők azért voltak itt az egyetemről, hogy intézzék a konferenciájukat, a kongresszus szervezzék, és akkor mondta a nővérem, hogy na gyere már, mert én te úgy imádod ugye a művészeteket már akkor is, és mutasd meg nekik Budapestet, meg a Nemzeti Galériában a magyar festményeket, és akkor én mondtam, hogy ezt a sok hülye elkényeztetett közgazdász, meg gazdag fiú, ezen tökre nem érdekel, hagyj békén, örülök, hogy itthon vagyok. De azért kellett megnézem, mert egy másik fiú ott tetszett a körben a nővéremnek, úgyhogy mondtam, na jó, van, jövök. Te tulajdonképpen áldozatot hoztál a nővéredért. Abszolút. És így találkoztál életed szerelmével. Így van. Szerelem volt első látása. Ez tényleg így. De ez van ilyen, hogy megláttad? Igen. Akkor ott valami olyan történt, amire én hosszú ideig azt mondtam, hogy hagyjatok békén, ez nem szerelem, mert azt ezerszer olvastam már, azt mindenkinek lehet, ez más, ez ennél sokkal mélyebb, nagyobb, megfoghatatlanabb magyarul, de ez volt persze. Tehát és mindkettőnknek, tehát hogy így... Tehát ő itt ülne, beütött. Ugyanúgy mesélni el ezt a történetet. Meglátott téged, és azt mondta, hogy ez a nő lesz életem párja. Szerintem ezt később mondta el, de úgy, tehát mekkora átütött mindkettőnknél, ahogy ez a crash, hogy így hirtelen a Vörösmarty téren megláttuk egymást. Mit éreztél? Nagyon-nagyon izgatott lettem. De az Albrecht volt az, aki anélkül, hogy hangosan, de ezt volt neki akkora nagy kályhája, ami be tudta fogadni ezt a tüzet. És egyből ilyen magától értetődő módon fogadta be a tüzet? Tehát ti ott találkoztatok, és akkor ez kijelölt ilyen mélyen volt. Olyan, hogy érzi az ember, hogy oké, te vagy a párom. És ezt hosszan nem mondtuk ki, mert ez egy olyan magas, olyan mély érzelem volt, hogy ez túl banális, vagy közhelyes lett volna ezt lefordítani arra, hogy ez a szerelem, és majd akkor összeházasodunk. Tehát semmit hosszú, 3-4 évig nem volt szó, de októberre, tehát novemberben ismerkedtünk meg, és kevesebb, mint egy évre rá megkérte a kezemet. Na de hogy ez a fiú választhatta volna azt az életet is, hogy egy ilyen, nem azt mondom, hogy könnyelmű vagy léha, de egy egyszerűbb ellenállás irányába is elindul. Tehát pénzük volt, műveltség megvolt, az a fajta koordinátorrendszer adott volt számára, amiből ő könnyű szerrel tudott volna mozogni, ő mégsem ezt választotta. És valahogy a segíteni vágyás, vagy a segíteni szándék az ott volt benne végig. Én ezt mindig megfordítom, mert a segíteni, az olyan, mint magamat föladná, vagy mint mondjuk külső dolog lenne, vagy egy ilyen, hogy mondjam, nem is a kötelező, az már erős szó, de talán az, hogy illik, vagy ez egy jó dolog, és szerintem ez sokkal mélyebb, és én ezt merném azt mondani, tehát ezen sokat gondolkoztunk, hogy magyarul is ez az, hogy jótékonykodás, ez mondjuk egy ilyen hobbi, hogy úgy. És ez az, hogy az én életemről, és mindjárt mondom Albrechtnak is a kérdésedre,
ez egy életérzés, tehát, hogy én így vagyok boldog, ezt megmerem azt is mondani, hogy ezt a saját örömömért teszem. A jótékonykodás. Igen, a kodás. Tehát, hogy a jótékonykodás. A jótékonyságot, a jótéteket. Albrechtről nem lett jobban, mint hogy azt, hogy ő ott van ezen a szuper német privát egyetemen, és ott nem kap eleget, tehát neki ez hótunalom is kevés volt, hogy ott azt beszélik, hogy hogy lesz az embernek még több pénze, hogy kell jól pénzt keresni, és ezért ő ott egy zárt intézetbe, ami ott volt a környéken, tényleg becsöngetett, és azt mondta, hogy tudta, hogy ott fiatalok zárt intézete, többet nem tudott, és azt mondta, hogy hát nekem az egyetem mellett van időm, és akkor én itt vagyok, mi volt, 20-valahány éves fiatalember, segítek, és akkor ő kapott egy mentoráltatod, adtak, hogy de jó, hogy egy férfi jelentkezik, és ez egy elég erős 12-14 éves, elég már közveszélyes fiatalember különben, de ha te néha elvinnéd őt sétálni, és tudnál vele foglalkozni, ez egy török kisfiú volt, különben másokat is már bántott és bántalmazott, ezért volt ebben az zárt intézetben, és egy csodálatos kis lelke volt ennek, hogy ez egy sérült, bántott kisfiú maga is, és így bántott aztán másokat. És azt soha nem felejtem, mert pontosan látom, hogy hol ülünk, hol vagyunk, hol megyünk el az autópályán, az autóban, amikor az Albrecht nekem először mesélt erről a kisfiúról. És ott se azt mondta, hogy most elmondja nekem, hogy ő milyen fasz a gyerek, hogy ő ilyeneket csinál, hogy ő majd, hanem el kellett mondjon egy szuper történetet erről a fiúról, ami arról szólt, hogy karácsony előtt volt, és akkor ők kint láttak a kirakatnál, ott több Mikulás áldogál, ugye mindenhol is árul valamit, és akkor, hogy így félrehúzta az Albrechtet, és azt mondta, hogy figyelj, ne engedem, hogy becsapjanak, ők nem az igaziak, az igazi repülni tud. Kész. Tehát akkor kész? Azt mondtam, hogy kész. Tehát, hogy ez már előtte kész, de hogy ez még meg készebb. Ez még tehát, hogy ez akkor, igen, ezt ugyanazt zoomoljuk, ugyanazt énekeljük, ugyanazt gondoljuk. Tehát, hogy ez ilyen nagyon mély találkozás akkor. Te hiszel ilyenbe, hogy ez szerencse, ez eleve elrendelés, ez jó szem kérdése, felismerések kérdés, mert valami, ritka ilyesfajta nagyon igen, nagy igen, passzolás. Igen, és ezt nem győzöm mondani, én mélyen meg vagyok győződve, hogy az ember nem monogán. Tehát, hogy én mindenkit, én ezt úgy tudtam leírni Albrechtnak, hogyha én három gyerekes anyaként most találkoznék vele, biztos mindenkit ott hagynék érte. Tehát, hogy egy ilyen szerelemért, igen. Tehát lenne egy jól működő házasságot három gyerekkel, és találkoznál vele. És képzelem el, hát, ahogy az ember ezt lelkesen elképzeli. Tehát, hogy én és ilyen, most találkoznál vele életedben először? Én ilyen szerelmet kívánnék magamnak, biztos. Amit érzel, vagyok. Azóta is érte. Igen, igen. És az, hogy ezek még, ez még úton vagyok, hát 47 éves vagyok, nem tudok tuti válaszokat, és félek attól, aki tuti választ tud erre, hogy sors, meg hogy vannak ezek a dolgok. Olyan tapogatózó érzésem van, én meg vagyok győződve, hogy több van, mint ez, amit látunk. Tehát az én határtalan képzelésem az persze nem áll meg az életutat, vagy amit mi életnek hívunk itt, vagy a földnél. Tehát ennél valami nagyobb van, és az, hogy nekünk itt találkozni kellett, az szerintem így van. Ilyet mernék mondani. De az a nagy ugrás, az a nagy váltás, amikor ő azt mondta, hogy na ez a családi cég, ez nem, ebben az életben, az én életemet nem akarom erre rátenni. Tehát körülbelül ez volt az a pillanat, és ez egyik napról a másikra jött nála ez a szabadság, hogy azt mondta, na jó, idáig és nem tovább. És én addig is mindig bátorítottam, hogy drága, akármi van, mi szabad emberek vagyunk. Nézzük meg, hogy itt ebből, amit úgy hívunk, hogy élet, mit hozunk ki. És amikor jött ez a döntés, ott mindenki elájult, hogy hát még senki nem csinálta, nem lehet 150 éves családi cégből kiszállni, de miért ne lehetne, mindent lehet. Mindent lehet? Mindent lehet. Mindent lehet. Nem szab nagyon... határt az élet, adta keretrendszer, hát a konvenciók. Nehezíti. Persze, hát azok lehetnek, ha az ember nem ilyen szabadnak született, vagy mi mind a ketten ilyen szabad szellemű emberek vagyunk. Amíg ez a német családi cég, addig mindenki csinálta a dolgát, és mellette természetesen, most nem akarok, az ember, ha ilyen lehetőségei vannak, akkor az valahogy az élet része, hogy természetesen ahol tudott és ahol helyzet volt, akkor is segített. De az, hogy saját alapítvány, az akkor lett, az 13 évvel ezelőtt, már akkor itthon voltunk, és amint hazajöttünk, elkezdtük tervezni, hogy jó, van ez a kettőnkben ez az energia,
És most hirtelen párult ez egy ilyen anyagi lehetőséggel, ugye mivel eladtuk a családi céget, ezért ott álltunk egy vagyonnal, egy kisebb vagyon volt, ezért ez nem egy nagy dolog, de hát mégiscsak. És akkor az volt, hogy és akkor mit csinálunk? És az első az volt, hogy hát természetesen egy alapítványunk lesz gyerekekért. És erre pontosan emlékszem, hogy ez lehet, hogy nem logikus, de bennem az volt, hogy de akkor azoknak segítsünk, akinek a leges legrosszabb. Amin ma nevetek, mert ez egy hülye szuperlatívusz, hogy mi az, hogy azoknak, akik. Tehát én ezt már máshogy írnám fölül ma, de hogy erre én akkor emlékeztem, és ez mondjuk onnan van, hogy visszatérve a legelső kérdésedre, ha az emberben ekkora energia van már, és különben sok mindenkinek ez útjában van, mert hát azért ezt valahova kell rakni, és ez nem olyan egyszerű, és ez párosul azzal a szeretettel, amit én magamban éreztem, akkor én úgy éreztem, hogy ez természetes, hogy ezt oda kell vinni, ahol a legjobban szükség van rá. Tehát magamat oda kell tenni, ahol úgymond most ilyen kicsit gicses képben mondva, hát a legnagyobb sötétségbe kell akkor ezt elvinni, ezt a tanúskodást a napról. De mekkora ott a sötétség? Tehát milyen bajok találkoztok, milyen sorsok? És akkor ez, ahol megtaláltuk, ahogy úgy érzem, ezt a legnagyobb sötétséget, az elég hamar egyértelmű volt, hogy állami gondoskodásban élő gyerekekért. Tehát kifejezetten, és ezt kimondtuk, hogy az alapítványunk olyan gyerekekért van, akiket nem a szüleik nevelnek, hanem az államra lettek bízva. És ezt azért képzeljük el, hogy valakit... Tehát én voltam mély szegénységben élő gyerekeknél, putrikban, nagyon sok helyen, és durva azt mondani, hogy még néha, vagy hogy a szegénység tuti, hogy jobb, mint a bizonytalanság, amiben a gyerek kerül, és a teljes kiszolgáltatottság. Bizonytalanság, hogy mi lesz a sorsom? Kihez kerülök? Hát, hogy a szegénység, tehát nem a bizonytalanság annál a gyereknél, hogy azt képzeljük el, hogy elhoznak egy, még a gyereknek a bántó hely, környezet, ahol van, az az ő komfortzónája, hogy mi hívjuk, hát neki, ő abban nőtt fel, és mint tudjuk, ez tragikus, de így van, a gyerek, amihez ő neki termő, lehet, hogy nem is tudja, hogy ez nem oké, legbelül érzi talán, mert néha van olyan is, de nagyon sok gyerekünk meséli, hogy na jó, hát a vert anyát, meg alkohol, meg nem volt enni, de hát nem látsz mást, akkor körülbelül egy ideig még neked az természetes, és bármi van, de ebből kiemelnek, egy vadidegen bácsi megáll egy autóval a ház előtt, és elvisz engem. És onnantól kezdve felnőtt idegen emberek döntenek, hogy én hol fogok aludni, ki lesz mellettem, miért ver ez a másik, akkor hova kerültem ide. Ti hogy tudjátok ezeket a lelkeket gyógyítani? Vagy gyógyítgatni, ha lehet őket teljes mértékben meggyógyítani ilyen traumák után? Én attól félnék azt mondani, hogy én azért vagyok ott, hogy gyógyítsam. Én már ott visszatérve az idézetemhez néha arra jutok, hogy ha más nem, tanúskodni arról, hogy ők itt léteznek ebben az országban. Tehát, hogy gondoljunk bele, hogy olyan gyerekekről beszélünk, akikért nem lobbizik senki, hisz elvesztük a legfontosabb lobbistáját, a szülőt. Tehát, hogy egy beteg gyerekért legalább valaki, és ha egy jó fejszülő, akkor még azt mondja, hogy de én akkor is ott akarok aludni a kórházban, vagy hogy lehet az, hogy ilyen a helyzet. Jó esetben mondjuk még az oktatásnál is kiállunk a gyerekért, kiállhatnánk. De az a gyerek, akiről az állam gondoskodik valahol, azért kiszólal fel odavinni ezekhez a gyereknek egy olyan tükröt, ha most nagyon egyszerűen a módszertant, nagyon egyszerűen akarom csak elmondani a lényegét, amiben meglátja azt, hogy te világszép vagy, hogy ott van benned minden csoda, és neked helyed van itt ezen a világon, és lehet, hogy nem anyád és apát nevel, de te olyan szerethető vagy, mint bárki más. És ezért te szeretve vagy. Alapítványot. És ezért világszép, hogy mesékkel is dolgunk, innen jött az, hogy ott van benned az a világszép, és a világszép lehet számodra is. És ha ezt a tükröt, amit nem kapnak meg, ami minden gyereknek és minden embernek járna, ugye ez a tükör, az, hogy feltétel nélkül szeretve vagy. És itt van ez a hely, és itt van ez a föld, és lehet, hogy te máshogy indultál, és nem apától, anyától kaptad meg ezt a feltétel nélküli szeretetet, és ezért nekünk sokkal nehezebb dolgunk van, mert ezt felülírni, azt a sok rossz tapasztalatot és bizalmatlanságot, azt hosszú távon, hosszú évek egészséges kapcsolati rendszerével lehet talán felülírni a traumát. Felül lehet? Akkor felül lehet írni. Igen. És az a gyönyörű, hogy nincsen
matematikai megoldás arra, hogyha valakit ilyen módon bántalmaztak már, hogy 17 év fegyházt kap egy gyerek, tudjuk, a szülők egy 6 éves gyerekkel úgy bántak el, az a gyerek milyen utat, nála mennyi adag szeretet és mennyi kell, és ő hogy fog boldogulni, ellentétben, ha valaki meg csak egy olyan idézőjelben, meg csak éhezett otthon, és úgy került mondjuk be. De ha jól sejtem, ez a kulcs, hogy hinni kell bennük, bízni kell bennük, jobban, mint ők bíznak saját magukban, és ezt a kreditet soha nem szabad eldobni. Tehát az egy ilyen végeláthatatlan kredit, amit nektek kell sugározni feléjük. Ez a nagyon egyszerű, és néha rosszul használ, de a feltétel nélküli elfogadás és szeretetnek a tapasztalata, ami szerintem ma akkora nagy kincs, és mindannyiunknak akkora nagy szüksége lenne rá, hogy valaki azt mondja, hogy te úgy, ahogy vagy, és nem csodálatos vagy, és nem azért, mert most matekból jó lettél, és akkor most milyen jó lesz, mert az alapítvány meg tudja mutatni, hogy há, segítettünk, és látod, nem buktál meg. Hanem aki azt mondta, hogy ha megbuktál, ha visszaszaladsz a stricihez, pedig mindent oda tettünk, az összes energiát, hogy kimentsünk, hisz te kiabáltál segítségért, akkor is szeretve vagy. És ez nem esik nektek nehezetekre? Bízni magam. Újra és újra egy olyan emberben? Nekem ez van, nekem ez, én nem tudok máshogy lenni, mint így. De sok megcsalatáson keresztül jut el az ember addig, hogy ez egy elapadhatatlan hit. Nem volt semmilyen olyan csalódás nekem a gyerekek felé soha. Én, ha az ember látja és érti őket, akkor csak csoda, tehát például a sajnálatot, nem igazán, nem emlékszem, hogy éreztem volna, és azt hiszem, ez egy fontos kulcsa az egésznek. Én mindig inkább egy ilyen hatalmas csodálat és tisztelet van bennem, hogy úristen, hát és ha nézzük, hogy én milyen szeretetben nőttem fel, mondjuk nekem mit dobtak, ehhez képest azt mondani, hogy hát ő neki mi van a puttonyában? Hát őt csak az kapta nap mint nap, hogy te nem kell lesz, te minek vagy itt, te útban vagy veled, baj van, te rossz vagy, és ezt verik bele. És akkor ezt a pillanatokat nem felejtél, az élet annyi beleim égődik a szívembe, amikor egy tábori nap első nap estéjén, amikor az anya, a nevelőanya úgy adja le a gyereket, hogy még üt egyet, azt mondja, aztán fió, legyél ám nekem, nehogy megint olyan, mint a múltkor is, azt nem lehet téged egy táborba se hagyni. És akkor ez a kisfiú, csodálatosan kapcsolódunk egymáshoz, egy gyönyörű napunk volt, és ezt, amikor megsimogattam a lefekvésnél, és azt mondom, hogy te olyan egy jó gyerek vagy, olyan jó, hogy itt vagy. És az, hogy egy 8 éves kisfiúnak könnyes lesz a szeme, hát ennyi. És akkor az, ha 8 éves, az bukdácsolni fog, az engem is manipulálni fog, mert ezt tanította a többi. Hogy haragudnék rá, mikor mi tanítottuk neki, hogy manipuláljon, mert akkor szeretik. Ezért manipulálni fog engem. De nem azért legbelül, én azt a legbelsőt kell, hogy szeressem. De ha tudod, hogy manipulált téged, akkor mégis hogy tudsz e mögé nézni mindig és mindenkor? Ugye a gyereket szeretem, és nem a viselkedését. Tehát, hogy ezt ketté kell szedni. És ez nagyon egyértelmű, ez nem úgy van, hogy rugdos engem, és azt mondom, hogy édes kicsi virágom, rugdos még tovább. Hanem ez úgy van, hogy én értelek, szeretlek, és most nem, és attól függ, hogy hány éves vagy, megfogom a lábát, vagy átölelem, vagy azt mondom, ne rúgj meg engem. És ez ugyanúgy van most a viselkedésében is, abban, hogy megbeszéltünk, volt egy megállapodás, emlékszel. Tehát ez nem egy határokat szabunk, kereteket szabunk, megállapodunk, ő felrúgja. Megbeszéljük, határokat szabunk, kereteket szabunk. Így. És újra felrúgja. És újra felrúgja. És van, amikor nem, és akkor ünnepelünk. Mi a siker a ti esetetekben? Mikor ünnepeltek? Ez annyira jó, ezt annyira imádom, mert mi a pillanatokat ünnepeljük. Ezt nagyon hamar, pont tényleg ezt így tudatosítottuk magunkban, mert egy gyereknél hol van pipa? Tehát, hogy ugye azt mondjuk most, hogy egy pár éve eddig magunk finanszíroztuk, tehát az elején volt az a luxus, hogy amit gondoltunk szakmailag, azt mi oda tettük. És most már ezt nem engedhetjük meg, mert akkorára nőttünk, és akkor ugye ez az első kérdés általában akkor jön föl, amikor pénzt szeretnénk kérni, hogy a mi alapítványunkat segítsd, mert nézd meg, ha beleteszel 10 forintot, kijön 2,
egészséges gyerek. Tidek kiélesítem így. De hát mégis ezt akarjuk, mert erre áll rá az agyunk, hogy na mit tudtok felmutatni, milyen hatékony, milyen jó ez az alapítvány. Ennél mi sokkal többet csinálunk, tehát én direkt mentem provokatívan a legaljáig, hogy és ha csak néha szerettem, és egyszer megtapasztalta azt, amit egy gyerek mondott, aki már 5 évesen két öngyilkossági kísérleten volt túl, és megérkezik hozzánk a táborosztató helyünkre, és ő 18 évesen emlékezett vissza, és azt mondta, hogy Ágnes, ott én 8 évesen először eszembe jutott, hogy az életnek lehet értelme, és lehet szép az élet. És ebben mi a siker? És hogy ebben mi lesz? Az, hogy ő is megkapta ezt a és csak és hogyha utána nem találkozunk. Volt akkor az elején még, más volt a fölállás, akkor csak táboroztattunk, ezért volt olyan fiatal, aki nálunk lehet, hogy életében egyszer volt. De az most Pécsről felhívott az egyik táboroztató, hogy pár hete, hogy Ágnes, itt vagyok. És képzeld el, van egy kislányom, és én nem vagyok börtönben, mert a másik meg ezért börtönben vannak, tudod, akikkel voltunk, majd ő akkor szabadul, ő meg, és képzeld el, hogy itt vagyok, és úgy szeretném az új páromnak, akivel most együtt vagyok, megmutatni azt a helyet. Mert hogy nekem az először volt egy tapasztalat arról, milyen az, ha az embert elfogadják. Boldog emberek tudnak ők lenni? Abszolút. Igen? Természetesen. És a legcsodálatosabb, hogy teljesen nélkülünk is, tehát hogyha még ne higgyük azt, hogy mondjuk mi az alapítvány vagy, tehát hogy az a csodálatos, hogy ez nem, nincs előírva, mondom, hogyha ez a trauma volt, akkor neked már esély, tehát hogy ez a gyönyörű, hogy ezt úgy hívják, hogy van olyan gyerek, aki születéstől olyan rezisztenciát, valami olyan ellenáll, tehát hogy annyira felül tudja írni, mert olyan a természet, a kis lelke, tehát senkire nem lehet azt mondani, hogy ja, ha veled az történt, akkor már felejtsük el, mert ebből már nem lesz semmi. Soha. És ez a gyönyörű. És nem tudjuk, hogy valakinek meg, hát nézzük meg, lehet akár jó családban is, de beüt és kiderül valami olyan trauma, és elakad az életben teljesen. Tehát, hogy ez a gyönyörű az emberekben, hogy hála az égnek, nem lehet kiszámítani és előre mondani, hanem mindenkiben ott van mindenkinek ott van a lehetősége. Ebben ezt mélyen tudom. Ez nagyon fontos mondat. Tehát, hogy nincs olyan kilátástalanság, nincs olyan tragikusnak vélt élethelyzet, amiből ne lehetne látni valami fajta reménysugarat. Én mindegy, na itt van a tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én ebben mélyen hiszek. Lehet, hogy csak annyi a feladatom, hogy akinek meg valahol ott van, hogy ő kinyújtja a kezét, mert az ő élet arról fog szólni, hogy ő jó helyre teszi a kezét, hogy is ott lesz egy másik, és lehet, hogy pont az én kezem az. Igen, és ezért nagyon veszélyes dolog az, gondolkodva mindezen, hogy ti az egyik, lehet, hogy az első, de hogy az egyik legfontosabb kapaszkodók vagytok az ő életükben, az egész biztos. Óriási a felelősség, hogy ti ne okozzatok csalódást. Ha ti csalódást okoztok, akkor minden elveszhet. Mert bíztak, és a vége mégis az, hogy csalatkoztak. Azokban, akik reményt adtak nekik és hitet. Nem féltek néha csalódást okozni? Pusztán csak azért, mert emberek vagyunk. Biztos, hogy okozunk csalódást, és azért mondom különben Isten, hogy ez most olyan elvetemült arrogancia lenne azt mondani, hogy mert mi ezt annyira értjük, ezért mi annyira tökéletesek vagyunk, egy fenét, emberek vagyunk, de őszinték. Tehát szerintem legalább ez, hogy amennyit soha nem mondom, hogy hazaviszlek, nem mondom azt, hogy örökké itt leszek melletted, de azt tudom mondani, amit most látom, most, hogy együtt vagyunk, és amit érzek, és amikor megölelem, és amit mondtam, én is egy esendő ember vagyok, aki Rági, viszont nagyon igyekszem. Akkor mit kell csinálni? Amikor rájössz, hogy most valamit elszúrtál. Nem úgy reagáltál. Megmondani? Persze, tehát az egyenes kommunikáció, mindenben bocsánatot kérni. Elmond, sokszor kell? Mintát, mert most éppen nem jut eszembe, mondanám, de most ilyen nem jut eszembe, mert... Oda kell menni a kicsihez, 5-6-7-8 éves gyerekhez, természetesen, és felnőttként kezdel őket elmondani, hogy elnézést. Hát természetesen, hogyha olyan helyzet volt, és mindig a korhoz, de hát, hogy a teljes őszinteség, én abban mélyen hiszek, és feltárás, és semmi. Az a legnagyobb kincs, amit adhatunk, és az, hogy komolyan veszem, és tisztelem őt. Jól gondolom, hogy te nagyon hiszel a tiszta labban, hogy mindenkinek jár egy tiszta lap? Abszolút. Mindenkinek jár? Igen. Igen. És teljesen tiszta? Hófehér. Teljesen tiszta hófehér. Te ennyi furcsa, szörnyű élethelyzetet látva, és azt gondolod, hogy az élet szép? Ez egy jó dolog? Igen?
Nem tudta elvenni egy kicsit is az emberekbe vetett hited, az életbe vetett hited. Az a szomorú, hogyha ezt a... Ma ugye annyit beszélünk a traumákról, és hát megtanultuk, hogy nem feloldani akarom a tetteket, hanem az embereket. Tehát a tetteket nem lehet, és azt el kell ítélni, amik tettek olyan bántalmat okoznak másoknak, meg olyan bántalmazások. De az, hogy ahogy az egyik általam nagyon nagyra tartott amerikai pszichiáter, agykutató Bruce Perry, Dr. Bruce Perry a legújabb könyvébennek a címe az volt, hogy mi történt veled, what happens to you. És ő úgy próbálja a traumát, ő is az elsők között van egy nagy trauma kutató is, hogy ne azt mondjuk, hogy miért így néz ki ez a lap, miért csinálsz ennyi szörnyűséget, hanem azt, hogy igazából mi történt veled, hogy te neked, hogy te így viselkedsz. És ez az a hozzáállás, hogy ha megnézem azokat a rettenetes abúzusokat és azokat a tetteket, amiket elkövettek a gyerekeink, ahogy én ezt most mondom, akik általunk mentorál gyerekeink ellen a szülők, és csak fölteszem, hogy mi történt azokkal, és visszanézem, hogy őt meg hogy bántották, és előtte őt hogy bántották. És hogyha ezek a fájdalmak és bántalmazások, ez most egy utópia, de hát most ilyen nagy vonalakban, hogy akkor is ekkora dimenziókban beszélünk, hogy az élet szépe, és ezért mondom, hogy a magjában az, de mi emberek a választásunkkal és ezekkel természetesen a végtelenségig tudjuk ezt a fájdalmat sajnos vinni, és akkor ott az az élet nem szép, tehát nem ezt mondom, hogy az, nem habos tortáról beszélek, hanem arról, hogy a legsötétebb pillanatokban is, amint megjelenik viszont, vissza tud billenni ez a szeretet és az elfogadás, és én láttam ilyen pillanatokat, amikor hirtelen, és ez a gyereknél gyorsabban megy, ezért csodálatos. Tehát, hogy ők ugye könnyebben, az ők is csodalelkük, azért néha tud gyorsabban reagálni még, mint a felnőtté, és ezért olyan csodálatos velük lenni. Amikor azt mondja, hogy Ágnes, én most rajzolunk együtt a tábor után, én most neked elmondanék valamit, de nem szeretném, hogy sírjál. Mert én elmesélném, hogy velem mi történt. És borzalom, amit ott el akar mondani, és itt van az, hogyha nekem azt dobták, hogy én annyira emlékszem erre a pillanatra, hogy ugrált a szívem örömében, hogy ez, úristen, eljutottunk, elhiszi, hogy ebből leadhat valamit. Hogy sikerült elhitetni azt, hogy megérezte, hogy igen, elbírom, hogy engem nem kell félteni, lerakhatja, nem fog összeesni ettől, nem kell engem, itt már szeretet beszél belőle, hogy én nem akarok neked fájdalmat, mert én magam tudom, milyen fájdalom ez, de neked nem akarok fájdalmat okozni, mégis valamit megérez, hogy itt talán mégis le tud adni valamit. És akkor ezek a pillanatok, itt nem a sajnálat, itt az van, hogy úristen, köszönöm, hogy ezt megkaphattam, és amikor ezek olyan erős, ebben a nagyon-nagyon-nagyon durva az emberi tetteknek a legalja és a legdurvábbja, elképzelhetetlen szörnyűsége, hirtelen ott van mellette ez a dualitás, és ez az, ami ezt a csoda élményt adja mellette azért, hogy igen, még ott is akkor hirtelen felcsillan egy ilyen mély, gyönyörű pillanata, amikor azt mondom, hogy az élet szép. Nagyon szépen köszönöm, hogy láthattunk, hallhattunk. Köszönöm. Engem nagyon megérintettek Ágnes érzékletes szavai, például arról, hogy milyen hasznos különválasztani az embert és a tetteit. Na meg, hogy nem árt mögé nézni valakinek, hogy vajon miért teszi azt, amit éppen tesz. Ma is sokat tanultam szeretetről, elfogadásról és feltétel nélküliségről. Na meg azt, hogy minden időszakos, látszólagos szörnyűsége ellenére élni jó.